Sziasztok, én Amanda vagyok, és ez pedig itt egy bejelentő videó lenne, méghozzá, hogy még egy hétre maradok Németországba, szóval nem lesz videó egyelőre, csak ezt fogom feltölteni, azt a bejelentő videót. Hát igen, Németországban leszek egy hétig, szombatig, kb. Utána pedig indulok haza Magyarországra, utána pedig lesznek majd videók, de addigra már vége lesz a nyárnak, tehát nem hiszem, hogy lesz videó. Csak ennyit ja, és még valami. Kaptam egy új mikrofont, és ezzel most már tudok rögzíteni Minecraft videókat is, nem úgy, mint a régi laptop mikrofon, mert azzal egyszer hallottatok, egyszer nem. Szóval, ennyi is lett volna. Találkozunk szombaton. De nem voltam. Sziasztok!